Ezt a számot az Erzsi küldi Kanadából, Torontóból a kedves férjének, Lacinak a 41. születésnapjára, és fogadja ezt a számot továbbá a 4 lányától, a Ramitól, Diánától, a Melanie-tól és az Arieltől, és a 2 unokájától, a Jessicától és a Rubinától, és kíván neki az egész családja nagyon hosszú, boldog életet, legyetek szerencsések egy életen át!